A híradót látják délben, köszöntöm Önöket, jó napot kívánok! Most ismét kapcsoljuk tudósítónkat, Császár Attilát. Szervusz Attila, előző bejelentkezésetkor az M7-es autópályán voltatok. Hol vagytok most? Most is ugyanott vagyunk, csak körülbelül egy olyan 5-6 kilométerrel már közelebb kerültünk a tegnapi balesethez. Székesfehérvári lehajtó 64-es kilométer szelvényénél állunk jelen pillanatban, de hogy mennyire kritikus a helyzet, azt már is megmutatom kedves nézőinknek. Itt mögöttem ilyen hóátfúvások vannak, de ebből volt, ami 2 méteresre is dagadt a hatalmas szélorkán miatt. Most a kamionokat próbálják menteni, amit viszont nehezít, hogy több külföldi kamion, hát nincs, hogy finoman fogalmazza, kellőképpen felkészülve erre a rendkívüli helyzetre, mert például nincsen vonószem, ezért a kamionmentő bármennyire is próbálna segíteni, nem tudja kihúzni a hóból. A kamionokat most tulajdonképpen 100 méterről 100 méterre mozgatják a baleset helyszíne felé, de röviddel ezelőtt azt a tájékoztatást kaptam a kamionmentő sofőrjétől, hogy ő a rendőrségi rádióforgalmazáson azt hallotta, hogy a baleset helyszínén, tehát a tegnapi baleset helyszínén még legalább 40 autó rostokol, és menet közben ugye szakadatlanul fúj a szél és hordja a havat. A hó már ugyanakkor nem esik. Gondot jelent ugyanakkor az is, hogy számtalan kamionban élő állatot szállítanak. Egy órával ezelőtt a benzinkútnál, ahol álltunk, ott is több ilyen kamion volt megrakva, és a sofőrök azt mondták, attól tartanak, hogy megfagynak az állatok, nem tudnak velük mit kezdeni.